jön ez a feltétel, és majd aztán törődünk a másikkal, akkor sokkal könnyebb dolgunk van. Most álljunk meg egy pillanatra, majd mindjárt a konkrét számolást mutatom, de van rögtön egy általános tanulság, hogy az embernek érdemes időnként belegondolni, ahogy az első próbálkozása, hogy először neki akar fogni egy feladat megoldásának, az esetleg teljesen el kell dobni, és valahogy máshogy kell neki fogni. Tehát ezt mindig gondoljatok arra, és tartsátok nyitva ezt a lehetőséget, hogy valahogy egész másként kezdek hozzá, mint ahogy először akartam. Ez egy, az életben is egy jó tanulság egyébként, hogy esetleg nem érdemes lecövekelni egy megközelítésnél, hanem átnyergelni egy másikra. No, ilyen állválasztásokkal tudjuk garantálni, aztán majd foglalkozunk ezzel. Hát van egy nagyon kézenfekvő választás. A1 az nulla legyen, ugye ezt megengedik a feltételek, és aztán minden további AI, tehát hogyha I nagyobb egyenlő 2, akkor AI az legyen L1I plusz L2I plusz egész odáig, hogy LI-1I. Ugye ezt csináljuk 2-re, 3-ra, 4-re, stb. Most ha belegondoltok, ha ezeket a számokat összeadjuk, az összegük pont ezzel egyenlő. Tehát ez a feltétel egész egyszerűen úgy teljesül, ez a kisebb egyenlő, hogy méghozzá az egyenlőség teljesül. Jó, hát ez eddig volnánk, de esetleg valaki azt jelenti, hogy ez egy szinte semmire se jó ötlet. Korán sem. Mert most vegyük szemügyre, hogy ez a másik dolog vajon teljesül-e. Ugye, hát ezek az LI-jék egyelőre csak olyankor vannak definiálva, hogyha I kisebb, mint J. Úgyhogy vegyük tényleg két ilyen I-t, és nézzük meg, hogy mit mondhatunk az AI-AJ különbség abszolút értékéről. Ugye az AJ az ugyanez a fajta képlet, csak J és J-1 tagja lesz. Tehát az AI-AJ abszolút értéke, sőt, hát mindjárt azt írom, hogy AJ-AI, ugye ebben van több összeadandó, azt tehát hogyan írható? Hát először is vegyük az első I-1 tagot mind a kettőbe, akkor azt kapjuk, hogy szumma T megy 1-től I-1-ig L, T, J, egyszer ez van, és ebből le van vonva az, hogy szumma ugyancsak T megy 1-től I-1-ig, de az L, T, I. Ezek a két hosszú összegnek a kezdő I-1 hosszú szeletei, ezeknek csinálom a különbségét. Ezzel az AI-t el is intéztem. Ez, ami itt van, ez maga az AI. De ez, ami itt van, ez még nem maga az AI, mert annak még vannak további tagjai, ahogy definiálva vannak. Mindjárt a következő, ami ezután jön, az éppen az LI-J. És aztán még vannak további tagok esetleg, lehet, hogy nincsenek, hát hogyha J éppen egyen nagyobb, mint az I, akkor nincs több, de általában még ott vannak azok a tagok, hogy T megy I plusz 1-től egészen J-1-ig L, T, J. Ez a pontos egyenlőségünk van. Na most nézzük. Ez a dolog, ez az LI-J, ez pontosan az, amivel becsülni akarjuk a különbség abszolút értékét. Ez, ami itt van, ez semmiféle fejfájást nem okoz nekünk, mert ez nagyobb egyenlő, mint nulla, hiszen nem negatív valós számok összeg. Úgyhogy erre koncentrálhatunk, és hogyha elérjük, hogy ez a dolog is nagyobb egyenlő, mint nulla, akkor egyszerűen kész vagyunk. Akkor ennek az AI-AJ abszolút értéke, az ennek a három dolognak az összege, közülük ott van az LI-J és két további nem negatív összeadat. Tehát, ahogy nekifogtunk a dolognak, tulajdonképpen meglepően jól állunk, csak azt kell megnézni, hogy ezt tudjuk-e kezelni, ezt a különbséget.
És hát azt tudjuk kezelni, mert egész egyszerűen mi majd úgy fogjuk sorba választani a sorrendjét tulajdonképpen ezeknek a láknak, hogy ezek az egyenlőtlenségek mindig teljesüljenek. Tehát, hogy úgy mondjam, most kész vagyunk az előkészületekkel, és most akkor annyi szabadságot megengedek magamnak, hogy nem ezt az A1, A2, stb. AN sorrendet fogom használni, amit előszörre sugalmaz a számozás, hanem én egy nekem tetsző, ügyes sorrendjét fogom választani az indexeknek. Tehát arról van szó, hogy az 1-2 N számoknak egy ilyen, I2, stb. Ilyen permutációját akarom én definiálni, ami nekem kényelmes lesz, a következő képpen. Először is kezdjük, az I1 az akármi lehet. Eddig nincs semmi megszorítása. És ha már ott tartunk, hogy definiáltunk K-1 különböző indexet az 1-től N-ig menő számok közül, akkor hogyan választjuk ki a K-adik indexet? Azt állítom, hogy az IK az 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 I legyen, ami ezt a fajta összeget minimalizálja, hogy ezt le tudjam írni, hadd vezessek be egy jelölést. Bevezetem azt a jelölést, hogy LJI, hogyha I kisebb, mint J, az jelölje ugyanaz, mint az LJI. Itt megint megállok egy pillanatra. Ugyancsak sok dolgozat átnézésének a tanulsága, hogy ilyen ömlesztett, hosszú, összetett mondatokba szokás kifejezni a megoldást, ami általában nem fejezi ki olyan nagyon jól, különösen, amíg belekalkuláljuk azt, hogy egy olvashatatlan kézírással történik. Tehát nagyon érdemes egy megoldás leírásakor valami ilyen apró, emészthető lépésekre fölbontani a gondolatmenetet, és ez egy ilyen apró, emészthető lépés. Ugye a feladat megfogalmazásában az LIE csak olyankor volt definiálva, hogyha I kisebb, mint J. De én most mindjárt fel akarok írni egy összeget, amiben bizony néha előfordulhat, hogy az első index nagyobb, mint a második, és akkor menet közben kínos lenne magyarázkodni, hogy ez mit jelent. Ha viszont bevezetjük ezt a jelölést, ugye ezzel látszólag semmit nem csináltunk, csak sokkal érthetőbb lesz, amit mindjárt le fogok írni, mert most írom, hogy hogyan is van definiálva a K-adik elemekbe a készülő permutációba. Azt csináljuk, hogy megnézzük ezt az összeget, hogy LI1I plusz LI2I, és nem kell, hogy fájjon a fejem, hogy a I1 meg az I2 és a többi meg az I közül melyik nagyobb, melyik kisebb. Egész végig csinálom, ameddig tartanak ezek a már definiált indexek. Tehát az utolsó az, hogy I-1I, és ezt megnézzük minden I-re, ami még megmaradt. Tehát ami még megmaradt. Mit értek el, hogy ami még megmaradt? Hát ugye már kiválasztottam K-1 számot az 1-től N-ig menőkbe. Azt már nem választhatok. Most az a kérdés, hogy a megmaradt ugye N-K+1 szám közül melyiket nevezzem IK-nak. És azt csinálom, hogy mindegyikre fölírom ezt az összeget a megmaradt számok közül, és amelyikre ez az összeg a legkisebb, ha esetleg több van, ami ugyanannyit ad, akkor valamelyiket közülük, azt elnevezem IK-nak. Ugye ez egy napnál világosabb procedúra. És akkor kaptam ilyen és így tovább ilyen számokat, amiknek most már ez a tulajdonságuk megvan, hogy minden új számra az a még szóba jövő ilyen összegek közül a legkisebbet választottam ki. Na most jön egy nagyon apró lépés, de ami esetleg fejtörést okozhat az embernek. Most adok kezdve elfelejthetem ezt az I1 és így tovább ilyen dolgot. Az állítás olyan, hogy nem függ attól, hogy én milyen sorrendben számozom meg azokat az ákat. Úgyhogy most adok kezdve föltehetjük, hogy
az I1 az az egy, s a többi az IN az az et. Ha kell, akkor átszámozom őket. És ezzel az immár átszámozott jelöléssel az a tulajdonságom van, hogy ha I kisebb, mint J, akkor L1I plusz L2I plusz satöbbi plusz LI minusz 1I az kisebb egyenlő, mint L1J plusz satöbbi plusz LI minusz 1J. Hiszen azért ezt az I-t választottam, mert az minden más szóba jövő választásnál kisebb egyenlővé teszi ezt az összeget. Ugye? És mit láttok itt? Pontosan az, hogy ez nagyobb egyenlő, mint nulla. Tehát ezzel a választással ez a másik feltétel roppant könnyen teljesül. Kész. Ez volt a megoldás. Ugye, hogy ez a végül is nem olyan nehéz. Elismerem, hogy erre persze rá kell jönni, hogy bátran vágjunk vele, és kezdjük ezzel a választással, ami triviálisan hozza az egyik föltétel, és hogyha egy kicsit óvatosan bánok azzal, hogy milyen sorrendben válogatom az én elemeimet, tehát milyen sorrendet választok, akkor a másik feltétel is tök automatikusan teljesül. No, ez volt a bemelegítő feladat. Mint mondtam, ez nem egy olyan igazán borzasztó nehéz feladat volt, azzal együtt, hogy nem vagyok följogosítva, hogy megmondjam, hogy hányan csinálták meg, hiszen még nincs hivatalosan eredménye a külságversenynek, az majd a versenybizottság fogja eldönteni, de nagyon kevesen csinálták. Térjük át egy következő feladatra, ami már tényleg nehéz. Ez szintén az idei versenyek közül választottam ezt a példát. Ez mégpedig az idei nemzetközi matematikai diákolimpiának a 6-os feladata. Mielőtt konkrétan ismertettem a feladat pontos szövegét, megint igyekszem úgy fölírni, ahogy az az olimpiai feladatok között szerepelt. Meg kell, hogy mondjam, hogy sok mindent tudok mondani annak az alátámasztására, hogy ez tényleg nehéz volt. Hát kezdhetem azzal, hogy a magyar csapat 0 pontot szerzett erre a feladatra. És hogy a 6 versenyző 1-0 pontot szerzett. Na most, mielőtt ez nagyon elkezdenék szörnyűködni, hát nem volt egyedül ezzel a magyar csapat. Hogy csak néhány konkrét példát mondjak, olyan országokat, amik hagyományosan az élmezőnyben végeznek az olimpián, mondjuk Japán is 0 pontot szerzett erre a feladatra, Németország is, és Bulgária is. Csak találokra 3, mondom, a hagyományosan az élmezőnyben szereplő országok között. Sorolhatnék még további csapatokat, amelyek egyébként közülük több előttünk végzett, de erre a feladatra 0 pontot szerzett, mondjuk Olaszország, Franciaország, India. Szintén 0 pontot szereztek, de a legmerbevágóbb dolog az, ugye az idei olimpián 97 ország vett részt. Na most, ha megnézzük a 37-től kezdve, a 97-ig, ez ugye összeszámolva 61 ország. Ez a 61 ország összesen 0 pontot szerzett volna erre a feladatra, véletlenül nincs egy norvég, aki egy pontot kapott rá. De ettől az egytől eltekintve tényleg a 61 ország összteljesítménye 0 pont, illetve hát mondom, egész precízen szólva 1 pont. Tehát ez tényleg egy nehéz feladat. Ha valaki elolvasta a szeptemberi kömalba, amit írtam, beszámolod az olimpiáról, én ott kihangsúlyoztam, hogy ez túl nehéz feladat az olimpiára, és én próbáltam küzdeni ellene, de hát a többségi szavazás egyik hátránya az, hogy nem okvetlenül a leggondosabban alátámasztott érvelés nyeri meg a vitát. De most megmondom újra magát a feladatot, bár hát fölteszem, hogy legtöbben ismeri.
és elmondok rá, igyekszem egészen kirészletezni egy megoldást, amire rá lehet jönni, csak idő kell hozzá. Tehát a feladatnak az egyik nehézsége abból származik, hogy már egyáltalán megemészteni azt, hogy mi az állítás, már ez nem olyan könnyű. No, további kommentárok helyett nézzük a feladatot. Itt szól a feladat, ezúttal N nagyobb egyenlő 3, egy egész szám, és hát ami, mint majd mindjárt belegondolunk, nem olyan fontos, de hát így volt megfogalmazva, hogy veszünk egy kört, és azon hát egy szabályos N plusz 1 szög csúcsait kijelöljük. Stb. És ez az N plusz 1 pont, amit mondom, képzeljük úgy a könnyebbség kedvéért, hogy egy szabályos N plusz 1 szög csúcsait, azokba beleírjuk a 0, 1, 2, stb. N, ennek az N plusz 1 számnak mindegyikét. Mindegyiket egy helyre írjuk. Na most ezek után, ugye ezt rengeteg féleképpen lehet csinálni, még akkor is rengeteg féle marad, hogyha, mint az a feladat szövegében van, azt mondom, hogy két ilyen megszámozását a csúcsoknak azonosnak tekintem, ha egyikből a másik forgatással megkapható. Az egy könnyű feladat, hogy összesen hányféle ilyen van, de hát nem erről szólt a feladat. Hanem arról szólt, hogy ezek közül csak bizonyosakat nézünk, és azt elnevezte a zsűri beautifulnak ezeket a, hogy lehetőleg semmihez ne hasonlítson, aminek van, ami használatban van ilyen elrendezésekben. Úgyhogy magyarul tehát az van, hogy szép elrendezés, ahol nem fordul elő egy ilyen tiltott kereszt. Mi az a tiltott kereszt? Az, hogy van nekem két pontom, ahova A meg D van írva, és két másik pontom, ahova meg B meg C van írva, amik így keresztezik egymást, és A plusz D egyenlő B plusz C. Ennek nem szabad előfordulni, ilyen keresztnek. Szépnek hívok egy számozását, nullától ennék a számokkal, ennek az M plusz 1 csúcsnak, hogyha ilyen, nem szerepel benne. Gondoljuk bele, ha A plusz, ugye A, B, C, D az négy különböző szám persze, és mind nulla és N között van a határokat is megengedve. Hát nyilván választhatom úgy a jelölést, hogy az A az kisebb legyen, mint a D, és hasonlóan a B az kisebb legyen, mint a C, és akkor nyilván az A, hát amennyivel nagyobb mondjuk a B, mint az A, annyival lesz kisebb a C, mint a D. Tehát mondjuk fölvehetem, hogy ez így viszonylik egymáshoz ez a négy dolog, csak akkor, ha ezt, a, még ahogy az a feladat szövegében ki van kötve, ha ezt csinálom, akkor nem biztos, hogy ezt az ábrát mutogathatom, persze az AD-t azt egyelőre mutogathatom akárhogy is, de egy másik lehetőség, hogy így van a B és a C. Ugye ezek forgatással nem vihetők át egymásba, ez a két fajta. Tehát, hogyha valami konkrét képet akarunk magunk elé képzelni, akkor tanácsos, hogy ezt észbe tartsuk, hogy a kétféle módon állhat elő ez a bizonyos kereszt. De minden esetre arról van szó, hogy ilyennek nem szabad lennie. Na. Úgyhogy most definiáltam, hogy mik azok a szép számozások. Mondom, kettőt azonosnak tekintek, ha egymásba forgatással átvihetők. És ezek után a szép számozásokból hány van, azt elnevezünk N-nek. Ugye ez egy ilyen bonyolult geometriai megfontolással definiált szám, ez az N. Most mondok egy másik számot, ami sokkal kényelmesebben van definiálva, és rövidebben. Jelesül, vesszük, majd ezt a számot N-nek fogom jelölni, veszem én az olyan XY párokat, rendezett párokat, amik két dolgot tudnak, ugye ez az X meg az Y, ez mindegyik pozitív egész szám legyen, tehát nagyobb egyenlő mindegy. Ide írom.
azt már nem írom oda, hogy egész, világos, hogy arról beszélek. És az teljesüljön, hogy x plusz y kisebb egyenlő n, és az is teljesüljön, hogy x és y relatív prímek. Veszem az összes ilyen rendezett párból álló halmaz, és ennek a halmaznak az elem számát, azt elnevezem nagy n-nek. Hogy hány ilyen rendezett pár van. És az olimpiai feladat azt állította, hogy m egyenlő n plusz 1. Mondom, ez az, amire közel 500 diáknak nulla pontot sikerült elérnie. Teljesen magam előtt látom a szituációt, hogy valaki ül az olimpián, nézi ezt a izét, és egyszer nem tud mihez kezdeni vele. Na most... hát most elmondok egy megközelítést, ahogy szép apránként kibontható a teljes igazság, hogy mik ezek a számok. Egyébként azt viszonylag könnyű megmondani, hadd bocsássam ezt előre, hogy a nagy M-et, ha nem lenne ez a képletünk, akkor tényleg nehéz lenne eltalálni, hogy mennyi az értéke a nagy M-nek. Hogy mennyi az értéke a nagy M-nek, az nem olyan ördöngőség meggondolni. Ugyanis, hát ez most ilyen ravaszul így van fogalmazva, de vegyük észre, hogy ez a feltétel, hogy x és y relatív prímek, az ekvivalens azzal, hogy x és x plusz y relatív prímek. Ugye, ha ez fönnáll, akkor ez fönnáll, és ha ez fönnáll, akkor ez fönnáll. Ugye, ez egy triviális meggondolás. És ezt az utóbbit azért érdemesebb venni, mert ha így nézzük ezeket a számokat, akkor itten akármi lehet az x plusz y, csak az kell, hogy kisebb egyenlő legyen, mint az n, és akármilyen rögzített x plusz y-hoz, az x-eket választhatom bárminek, ami kisebbek önálló. Hát, hogy egész precízek legyünk, hogyha nem, így fogalmazva tényleg akármit választhatok, ami kisebb egyenlő nála, tehát mivel tudjuk, hogy egy n pozitív egész számhoz a nála kisebb és hozzá relatív prímek száma az phi n, ez az Euler-féle prímfüggvény, és itt ezért vágtam a saját szavamban elő, ez egyre nem igaz, tehát egyre a nála kisebb egyenlő és hozzá relatív prímek száma, az a phi 1. N nagyobb egyenlő 2-re már ezzel nem kell törődnünk, mert az n maga úgyse tud relatív prím lenni az n. Jó? Tehát itt, ha belegondoltok, valójában leszámolva ez a phi 2 plusz phi 3, stb. Plusz phi n. Ez az összeg az elemszáma ennek a halmaznak. Azért kettőnél kezdem, mert az x plusz y az eleve legalább 2 lesz. Mivel az x és az y is legalább 1. Tehát ez az n plusz 1, ez épp csak annyit csinál, hogy még hozzáadja a phi 1-et, és akkor szebben néz ki a dolog. Tehát ezt meg tudjuk mondani, hogy ez mennyi, ez szumma phi k, k megy 1-től n-ig. Úgyhogy ezt könnyen ki tudtuk számolni, hogy ez mennyi. Ez nem kell egyébként a feladathoz, hogy ezt kiszámoljuk, de hát az ember kíváncsi, és persze, hogyha egy versenyen ülés 4,5 órája van ezen kívül még két másik feladat megoldására, akkor ez esetleg luxus ezen gondolkodni, ha nem muszáj. De másrészt ez volt a magyar versenyző közül, aki ezt beleírta a dolgozatába, hogy ez az N plusz egy ennyi, csak hát erre sajnos nulla volt. Hát. Talán jogosan egyébként, mert hiszen nem az igazi állítás irányába vezet a dolog, de nyilvánvalóan érdekel minket, hogy ezt tudjuk, hogy mennyi ez a szám. Ha már itt tartunk, és ez most tényleg egy luxus kerülő, tehát ezt senki ne gondolkozzon ezen az olimpián, de itt most a szakörő gondolkozzon rajta, hogy na jó, és ez akkor mennyi körülbelül? Még egyszer mondom, ez most nem versenyorientált kérdés, hanem ez egy matematika. Ugye tudjuk tehát, ahogy mondtam, hogy a phi n, az mindig igaz, hogy kisebb egyenlő, mint n, és ha az n legalább 2, akkor még az is igaz, hogy a phi n határozottan kisebb, mint az n.
De néha ennél többet nem mondhatunk, hiszen prím számokra tudjuk, hogy phi pi egyenlő p minusz 1. Más számokra viszont a phi lényegesen kisebb, mint az n, a phi n lényegesen kisebb. Hát, hogy más nem mondjak, 2 hatványra pont a fele. Tehát phi 2-6k az egyenlő 2-6k plusz k minusz 1. Remélem mindenki találkozott egy párszor már ezzel a phi függvénnyel. De hát arra mondjuk a fele, de ha belegondoltok például, hogyha veszem a 105-öt, az 3x 5x7, a phi-re ismert képlet szerint, akkor ennek a phi-je az 2x4x6, ami 48, tehát kevesebb, mint a fele a 105-nek. Ezt csak annak illusztrálására mondom, ugye, ha itt nem lennének ezek a phi, az 1 meg 2 meg stb. N, azt tudjuk, hogy mennyi, az n szer n plusz 1 per 2, tehát durván szólva n négyzet per 2. És ez meg egy ennél valami kisebb lesz, egyes tavok épp csak, hogy egy kicsivel kisebbek, mint az n, mások lényegesen kisebbek. Az ember azt hinné, hogy erről nem lehet akkor semmit sem mondani. Hát nyilván elég szabálytalanul is elkezik a fi. Ezzel együtt csodák csodájára, ugye összehasonlításként hadd írjam ide, 1 plusz stb. Plusz n, ez aszimptotikusan n négyzet per 2. Sőt, ha ezt az n szer n plusz 1 per 2 képletet vesszük, akkor még hadd használjam ezt a jelölést. Azt mondhatom, hogy az n négyzet per 2 plusz ordó n. Ezt ismeritek, ezt az ordó jelölést? Jelentkezzen az, aki tudja, hogy mit jelent az, hogy ordó n. Na, ez, még egyszer mondom, ez kitérő, de érdekes kitérő. Ez a jelölés, ha nekem van valami FN függvényem, akkor ordó az egy nagy óbetű akar lenni. Ordó FN az jelöl bármilyen közelebbről meg nem határozott függvény, ami kisebb egyenlő, mint valami konstans szorosa ennek az FN-nek. Tehát ha én azt mondom, hogy ordó N, az csak annyit állítok, hogy van egy olyan C, hogy ez a dolog, ami itt van, ez kisebb egyenlő, mint C szer N. Minden N-re. És ez persze általában csak elég nagy N-re vagyunk, úgyis kíváncsiak a dologra. De hát odáig meg általában valami korlátja van hányadosuknak, úgyhogy ez már mindegy, hogy minden N-re mondom, vagy elég nagy. Na ugye a precíz képlet úgy szól, hogy N négyzet per 2 plusz N per 2, és most engem nem érdekel az a kettes szorzó, hanem az érdekel, hogy N négyzet per 2 plusz valami, ami valami legfeljebb C-szerel. És térjünk vissza erre. És erre a következő az igazság, hogy ez 3 per pi négyzetszer n négyzet plusz ordó n-szer log n. Ez a 3 per pi négyzet, hogy lássuk, hogy milyen a konstans. Ugye ez egy fontos konstans, mert ez adja meg az igazi nagyságrendjét ennek a dolognak. Az itt lévő konstans az egy nem fontos konstans, mert érdekel, hogy micsoda, mert úgyis az n-szer log n az egy sokkal kisebb dolog, mint az n négyzet. Ez a 3 per pi négyzet, ha most jól emlékszem rá fejből, ez körülbelül 0,30396. Ez 0,3 körülbelül. Ez meglepő dolog. Két dolog is meglepő benne. Egyrészt az, hogy meg tudjuk mondani, hogy mi ez a konstans. Önmagában az is csuda, hogy hát itt ugye 0,5 a konstans. És nem sokkal csökkent le, 0,3 fölött van, és hogy a pi hogy kerül be a dologba, az aztán végképp meglepő. Na, ennyit barátkozásként arról, hogy mi az eredménye a feladatnak. De ami minket igazán érdekel és izgat, az az, hogy hogyan lehetne ezt bebizonyítani. Lássunk munkát. Ugye emiatt a forgatósdi miatt én tulajdonképpen olyan ábrát csinálok, ahol nekem jól eső helyre helyezem el azt a csúcsot, amihez nulla van írva. Mondjuk azt a tetejére rakom. Ja, most ott.
És ennek a nullának, ami valamiképpen olyan kitüntetett szerepet játszik, hát mégis csak az egyik szélső eleme a lehetséges odaírt számok halmazának, ennek nézzük a két szomszédját. Ez a szomszédját elnevezem H-nak, és ezt a szomszédját B-nek. Tehát itt van, most én elkezdek nézegetni egy szép elrendezést, megnézem a nullát, és a tőle az óramutató járásával ellenkező irányba lévő szomszédjához írt szám az A, ez meg a B. Ugye mit tudok erről az A-ról és a B-ről? Hát nyilván mindegyik egy és N között van, mert ugye a nulla az már itt van, de azt már nem használhatom még egyszer. És még azt is tudom róluk, hogy persze nem egyenlő. Hiszen a nullától N-ig menő számokat mindegyiket egyszer használom. És most jó lenne, érdekes módon ez abszolút kontrollálja a szép elrendezést, ez a pár, az AB pár. Próbáljuk összegyűjteni, hogy egy szép elrendezésben mit állíthatunk erről az AB párról. Az első észrevételem az az, hogy erre az AB párra nem teljesülhet az, hogy A plusz B kisebb egyenlője. Tehát, hogy ez nem lehet. Persze majd pozitívan fogom megfogalmazni, és azt állítom, hogy A plusz B nagyobb minden, de most könnyebb így belegondolnunk, hogy miért nem lehet, hogy ez kisebb egyenlő minden. Hát azért nem, mert ha ez az A plusz B kisebb egyenlő minden, akkor ez is valahol kör, hogy szerepeljen. Valamelyik csúcshoz azt írtuk, hogy A plusz B. Ugye ez az A plusz B, ez nagyobb az A-nál is, meg a B-nél is, tehát attól mind a kettőtől különbözik. És ha föltesszük, hogy kisebb egyenlő minden, akkor ez ezen három számon kívül egy további negyedik szám. És valahol itt van. Hoppá! Itt van egy húr, aminek a végpontjainál az van, hogy 0 meg A plusz B, és itt van egy 5 metsző másik húr, aminek meg a végpontjainál az van, hogy A és B. A két összeg ugyanaz. 0 meg A plusz B egyenlő A plusz B. És ez épp a tiltott konfiguráció, vagy a tiltott keret. Tehát ha A plusz B kisebb egyenlő minden, akkor biztos, hogy nem lehet olyan szép elrendezés, amiben ez az AB pár fordul el. Jó? Ugye az első komoly észrevételünk az az, hogy mindenképpen A plusz B nagyobb minden. Na most legyünk őszinték, ez könnyű volt. Ha valaki ezen a nyomon elkezd gondolkozni, pillanatokon belül rájön erre. A következő az nehezebb. Megelőlegezem magunknak. Azt állítom, hogy az A és B egy szép elrendezésbe, ezekre az A és B-re biztos teljesül az, hogy relatív prímek. És most jön a munka neheze. Ez lényegesen nehezebb állítás, mint hogy A plusz B nagyobb minden. Most ugyanis föl fogok írni egy függvényt, ami elsőre úgy néz ki, hogy hát hogy lehet erre a függvényre rájönni, hogy ezt nézzük. De aztán utána azt remélem, hogy legalábbis visszamenőleg sikerül megindokolnom, hogy erre azért rá lehet jönni erre a függvényre. Ne felejtsük! Véges végig egyetlen eszköz van a kezünkben, azt tudjuk, hogy ez a kereszt, ez egy tiltott elrendezés. Ennek a segítségével kell operálnunk. Tehát nyilván valami olyan függvényt kell csinálnunk, hogy a hasznunkra váljon, ami jól összepasszol ezzel a kereszt, tiltott kereszt feltétellel. És mondom, hogy mi legyen az a függvény. Ezt, mint majd látni fogjuk, az ennek a függvénynek megfelelő pontok, azok nagyon szépen helyezkednek el a kerületen, tehát kontrollálni tudjuk épp a tiltott keresztek miatt, hogy hogy helyezkednek el, de egyelőre ne arra gondoljatok, hogy ezeknek megfelelő számok majd valahol elhelyezkednek, hanem egyelőre csak nézzük, hogy definiálunk egy sorozatot, mondjuk, hogy egész más betűk legyenek, ez Z0, Z1, stb. Jelölöm a sorozat elemeit,
kezdetben választunk egy C számot, ami a megengedett választható számok valamelyike. Tehát kiindulok egy C-ből, ami ebben a pillanatban lehet akármi, még esetleg nulla is, bár majd látni fogjuk, hogy ez egy eléggé speciális eset. Úgyhogy legtöbbször ez a C, ez valami A-tól, B-től és nullától különböző szám lesz, de egyelőre bármilyen C-t meg akarok engedni. És ezek után elkezdem definiálni a sorozatot, C0 az legyen C. Ez nulla és N között van. És ha már megvan a ZK, akkor megmondom, hogy mi legyen a ZK plusz E. A ZK plusz egyet a ZK segítségével definiálom a következőképpen. Ha lehet, akkor ZK plusz A legyen. Tehát K az valami nagyobb egyenlő nulla, tehát ez, ebben a pillanatban elkezd működni ez a rekurzív definíció, amit itt adok. ZK plusz egy, a ZK plusz A legyen, föltéve, hogy a ZK kisebb egyenlő, mint N mínusz A. Ugye világos, hogy miért van szükség erre a feltételre, hogy ne szaladjon túl, amit definiálok az N. Ha a ZK kisebb egyenlő, mint N mínusz A, akkor az így definiált érték a szintén nulla és N között van. Ugye hát nagyobb egyenlő, mint nulla, mert hát már eddig is nagyobb egyenlő volt, mint nulla, és most hozzáadtam egy pozitív egész számot. Másrészt kisebb egyenlő minden, hiszen az ZK kisebb egyenlő minden mínusz A. Egy apró megjegyzés, ugye nem felejtsük el, hogy azt mi már tudjuk, hogy A plusz B az biztos nagyobb minden, ezt hadd írjam át úgy, hogy N mínusz A az kisebb, mint B. Csak hogy mégis képbe legyünk ezzel az N mínusz A-val. Tehát így van definiálva az ZK, ha a ZK kisebb egyenlő N mínusz A. Na most, mi van, hogyha az ZK nagyobb, mint N mínusz A? Ugye ez a másik eset. Akkor mit csinálunk? Hát akkor először is megnézzük, hogy az ZK, ami N mínusz A-nál most már nagyobb, azt tudom, hogy vajon még a B-nél is nagyobb-e, illetve egész pontosan nagyobb egyenlő. Tehát, hogyha az ZK nem csak, hogy nagyobb, mint N mínusz A, hanem még az is igaz, hogy nagyobb egyenlő, mint B, ami egy erősebb feltétel, akkor azt mondom, hogy az ZK plusz 1 az legyen ZK minusz B. És megint elgondolkozom azon, hogy jól áll a szénám. Az így definiált ZK minusz B az adott körülmények között, az megint egy nulla és N között lévő egész szám. Hát persze, hogy egész szám az világos. Most afelől nem fáj a fejünk, hogy kisebb egyenlő minden, mert az ZK kisebb egyenlő volt minden, és levontunk belőle egy pozitív egész számot. Tehát az oké, hogy kisebb egyenlő minden, de vajon igaz-e, hogy nagyobb egyenlő, mint nulla? Hát persze, hogy igaz, mert az volt a feltétel, hogy az ZK nagyobb egyenlő, mint B. Tehát megint csak definiáltunk egy új ZK plusz egyet, legitim módon, ez továbbra is a nulla és N között lévő számok valamelyike. És végül mi van, hogyha ezek egyike se teljesül? Hadd írjam ki. Hát írhatnám azt, hogy egyébként, hogyha se ez, se ez nem áll föl. De ez azt jelenti, hogy ha se ez, se ez nem áll föl, akkor az ZK ugyan nagyobb, mint N mínusz A, de viszont kisebb, mint B. Hogyha ez áll föl, akkor pedig azt mondom, hogy legyen az ZK plusz 1, a ZK plusz A mínusz B. És megint ideje, hogy ellenőrizzük, hogy nem tévedtünk el a tilosba. Tehát, hogy ebben a megmaradt esetben az így definiált számra kell leellenőrizni, hogy persze egész szám, de hogy nagyobb egyenlő, mint nulla, és kisebb egyenlő, mint N. Hát gondoljunk bele, ugye a ZK kisebb, mint B. Tehát a ZK minusz B az egy negatív szám. Úgyhogy az A-ból levonunk valamit. És már az A is kisebb egyenlő volt, mint N, tehát a levonás után pláne kisebb egyenlő. Eddig volna. De honnan tudjuk, hogy nagyobb egyenlő, mint nulla? Hát onnan tudjuk, hogy a ZK nagyobb, mint N mínusz A, tehát ha hozzáadok át, akkor valamit kapok, ami nagyobb, mint N. A B az meg kisebb egyenlő, mint N. Tehát ez is teljesen, hogy a nulla fölött jár.
Na, tehát kicsit bonyolultnak tűnő módon, de definiáltunk, ugye most megvan az EK plusz 1, és azzal ugyanígy folytatjuk. Vegyük észre, hogy az EK plusz 1, az garantáltan valami ZK-tól különböző szám. Ugye, mert vagy hozzáadtunk az ZK-hoz át, vagy levontunk B-t, vagy hozzáadtunk A minusz B-t, de az sem nulla, mert A nem egyenlő B. Jó, tehát mindenképpen egy új nulla és N közötti számot kapjuk. És most újra ugyanazt, ami itt van, leírom. Jó, kezdjünk el először barátkozni ezzel a függvénnyel. Ez egy nagy ötlet ez a függvény, de mindjárt jön majd valami, ami mutatja, hogy erre rá lehet jönni, hogy ezt a függvényt akarom nézni, ha a tiltott kereszteken gondolkodom. De hogy barátkozzunk ezzel a függvénnyel, vegyünk néhány konkrét C értéket. Mondjuk mindjárt vegyük a C egyenlő nullát. Hogyha C egyenlő nullából indulok ki, akkor mi lesz a Z1? Hát a nulla, ZK, az nyilván ezt a esetet teljesíti. Ugye A kisebb egyenlő, mint N, tehát N minusz A az valami nagyobb egyenlő, mint nulla. Tehát, hogyha nullával kezdem, akkor ez az eset van. Tehát a nullából az A-ba megyek. Na most a következő, mi van, hogyha a B-vel kezdem? Tehát Z0, B. Akkor nyilván ez az eset áll fönn. Ha Z0, B, akkor fönnáll, hogy Z0 nagyobb egyenlő, mint B. Ez persze pláne fönnáll, mert hiszen N minusz A kisebb, mint B. Tehát akkor le kell belőle vonni B-t, kapom a nullát, tehát a B-ből a nullába fogok menni. Olyan lett. Ugye ez, ami itt van, ez tulajdonképpen egy függvény, a 0, 1, 2, stb. N, ezen az N plusz 1 elemű halmazon, ebből, ugyanebben a halmazban. És egyelőre annyit tudok róla, hogy nincs fix pontja, tehát mindennek a képe valami más. És most két konkrét esetet megnéztem meg, láttam, hogy a nullából A lesz, és mellesleg csak a nullából lesz A, mert na jó, ez majd erre visszatérünk, és a B-ből nulla lesz. Na most meg lehetne nézni, hogy az A-ból mi lesz, de az már nem olyan könnyű megnézni. Mert attól függ, hogy micsoda az az A. Ugye, ha fönnáll, hogy A kisebb egyenlő, mint N minusz A, vagyis fönnáll, hogy A kisebb egyenlő, mint N fél, akkor két A lesz az A-ból. De hogyha nem A lesz fönn, akkor meg kell nézni, hogy most az A az nagyobb egyenlő, vagy kisebb, mint a B, és az szerint lesz valami más. Ezzel most nem foglalkozunk. Hanem amivel foglalkozzunk, hogy mi van, hogyha a C ezen három dologtól különböző. Tehát itt van valahol a C. Na most térjünk vissza a definiáló képletre. Az első esetben ugye az teljesül, hogy ZK plusz 1 plusz 0 egyenlő ZK plusz A. A második esetben az teljesül, hogy ZK plusz 1 plusz B egyenlő ZK plusz 0. A harmadik esetben pedig az teljesül, hogy ZK plusz 1 plusz B egyenlő ZK plusz A. Jó? És most már ne ezt a C-t nézzük, ami ugye hát az E0, hanem tegyük fel, hogy már javában valahol tartunk, itten van nekem a ZK. Különbözik ettől a háromtól. Ugye tipikusan persze lesz egy néhány elem ezen az íven, és lesz egy néhány elem ezen az íven. Kíváncsi vagyok, hogy hol van a ZK plusz 1. Ugye véletlenül persze lehet, hogy ezen az íven nincs egy elem se, tehát a ZK az rögtön az A utáni következő szomszéd. Hát lehet, hogy ez a speciális eset van. És hasonlóan lehet, hogy a B-nek a másik oldali szomszédja, de ide én most direkt egy ilyen tipikus esetet rajzoltam fel. És most jön a poén. Ugye az ZK plusz 1, de nem az ZK. Ezt már megbeszéltük. És azt állítom, hogy az ZK plusz 1 az nem lehet itt. Vagyis majd ezt le fogom törölni, vagyis biztosan itt van. Ezen itt lévő helyek egyikében se kerülhet, persze az még lehet, hogy esetleg a ZK
plusz egy az mondjuk például a B, vagy pedig, a, vagy pedig az itt lévők valamelyikre, erre majd kitérek, de azt állítom, hogy itt nem lehet. És gondoljuk meg, hogy miért nem. Ugye felírtam ezt a három dolgot. És biztosan állíthatom, hogy bármi is az EK, ellen három dolog közül valamelyik biztosan teljesül. Ugye, mert ezek egymás kizáró eset volt, és felsoroltam mindent. Mi van, ha az első teljesül? Tehát ZK plusz 1 és 0 egyenlő ZK plusz A. Hopp! Hopp! Egy tiltott kereszt. Ugye? Mivel ZK plusz A egyenlő ZK plusz 1 plusz 0, tehát ezek nem metszhetik egymást ez a kettő, márpedig ha a ZK plusz 1 itt van, akkor metszik egymást. Jó? Tehát, hogyha az a három teljesülő, ugye a háromból valamelyik teljesül, ha az első, akkor már is látom, hogy az ZK plusz 1 nem lehet itt. Most mi van, ha a második teljesül? Tehát, hogy ZK plusz 1 plusz B egyenlő ZK plusz 0. Hopp! Hopp! Tiltott kereszt. Ez se lehet. És mi van, ha a harmadik teljesül? Tehát, hogy ZK plusz 1 plusz B egyenlő ZK plusz A, megint egy tiltott kereszt. Tehát az ZK plusz 1-nek nincs módja ott lenni azon a baloldali helyen. Tehát megmondtam, hogy ezen egy, ezek egyikén se lehet, úgyhogy tipikusan valahol így lesz az ZK plusz 1. És persze azzal folytathatom, az itt van, most már az nem lehet tőle balra, tehát az ZK plusz 2 az meg valahol így lesz. És ez így megy tovább, persze egyszer csak vége kell, hogy legyen, mert ott összesen csak vége sok van. Még nyitva hagytuk azt a lehetőséget, hogy esetleg B vagy 0 vagy A, az lehet. Hát B az lehet, persze, mint majd látni fogjuk. Na most 0 meg A az nem lehet. Gondoljuk meg, hogy miért nem lehet. Hát az nem lehet, hogy innen valahonnan a nullába ugrok, vagy az A-ba ugrok. Hát ugye, ha ezzel ugranék, hát ebben nullára szemlátomást nem ugorhatok, mert egy valami pozitívhez hozzáadtam egy pozitívat. Át kaphatok, de csak akkor, hogyha ez itt nulla. Amit már meg is vizsgáltunk, hogy a nullából tényleg állva megyünk. Most ezzel kaphatok-e nullát vagy át? Hát nullát kaphatok pont akkor, hogyha az EK az B. Amit már szintén megvizsgáltunk korábban, hogy a B-ből nullát kaphat. Kaphatok ezzel a lépéssel át? Azt állítom, hogy nem kaphatok. Most ezek, ezt végig kell gondolni ezeket az apróságokat. Úgy van, az csak is az A plusz B-ből kaphatnám, hogyha levonás után B-t levonva átkapok. Az A plusz B pedig egyáltalán nem szerepelhet a ZK-k között, mert az nagyon mindent. Jó, tehát ezzel se kaphatok, hát nullát kaphatok, ha B-ből jöttem, át sehogy se kaphatok. És ez a harmadik, biztos ezt is jobban látjátok, hogy ebben kaphatok-e nullát vagy át, és azt állítom, hogy egyiket se. Na gondoljuk meg, miért nem? Hát is csak a B-ből kaphatnánk. Úgy van, ha átkapnánk, akkor B lett volna az ZK, de itt van a feltevés, hogy az ZK kisebb, mint B. Tehát át nem kaphatok, és nullát se kaphatok. Hát ugye azt a B-A-ból kaptám. Na de ha, az nem lehet, hogy a ZK az B-A legyen, mert akkor az lenne, hogy a B-A nagyobb, mint az N-A, vagyis, hogy a B nagyobb, mint az E, holott az kisebb egyenlő, mint az E. Jó, mindent végig gondoltunk, de hát látom, hogy itt elkezdtem, valahol épp tartok, akkor onnantól kezdve mindig jobbra lépegetek, ezekre soha nem léphetek az itt lévőkre, az A-ra meg a nullára se léphetek, tehát valamikor egyszer csak a B-be fog. És onnan, ha még kedve van folytatni az eljárás, akkor a nullába, onnan a nullába.
Tehát ezekkel a tiltott keresztekkel dolgoznak, és ha én ezeket fölírom, ezeket a tiltott kereszteket, akkor szinte magától adódik, visszamenőleg, elismerem, ennek a függvénynek a definíciója. Na és akkor most újra térjünk vissza a fősodorra. Ezt direkt részletesen elmondtam, hogy semmiféle homály nem maradjon ebbe a dologba. Ez az indefiniált függvény, ez nekem nagyon szépen viselkedik, és most ne felejtsük el, azt akartam belátni, hogy A és B relatív prímek, ha ez egy szép ellendezésnek a részeként adódik ez a két szám. Tegyük föl, hogy nem. Tehát van nekik egy egynél nagyobb, legnagyobb közös osztójuk. Hát akkor először is nyilván nem lehet se az A, se a B1, mert akkor relatív prímek lennének. Tehát az az 1, az valahol itt van, mondjuk itt van az 1. És akkor most elkezdünk abból az 1-ből kiindulva lépegetni, és mindig ugye ez a három lehetőségünk van, és mind a három szám, amit itt láttok, az A, a mínusz B és az A mínusz B, mindegyik többszöröse a D-nek. Tehát azt jelenti, hogy moduló D, a ZK meg a ZK plusz 1 az ugyanaz. A Z0 az 1. Tehát minden további, ami jön, az mind egyel kongruens moduló D. Na de hát állítólag valamikor egyszer csak a nulla jön. Hát a nulla az nem kongruens egyel moduló D. Tehát A és B relatív. Jó? És most mindjárt technikai okok miatt szünetet kell tartanunk, mert elfogy a kazetta, amire a fölvétel történik. De most még egyszer összegyűjtöm, hogy hol tartunk, és innen fogjuk folytatni 15 perc szünet után. Tehát most már kijött, hogy minden AB párra, ami szép elrendezéshez tartozik, A plusz B nagyobb minden, AB relatív B-nek, és most jön a csuda. Azt állítom, hogy viszont minden ilyen AB pár tartozik, szép, ahhoz tartozik szép elrendezés, és csak egy. Tehát a szép elrendezések száma, a nagy M szám, az az ilyen AB párok száma, ahol az AB, már azt is felírtam, hogy mindegyik egy és M között van. De nem egyenlők. Tehát ezeket kell megszámolni, ami ugyan még mindig nem az, ami a feladat volt, de már nagyon közel járunk hozzá. Jó, most tartok 15 perc szünetet, és akár.
amit amúgy is más módszerekkel rájöttek. Vegyünk egy kicsit már kevésbé triviális példát. Mondjuk legyen N egyenlő 7, A egyenlő 5, P egyenlő 6. Ugye ez megint jó, 6 meg 5 az 11, és 6 és 5 relatív prim. És most akkor egy szabályos 8 öngel kell elbánnunk, itt a 0, itt az 5, itt a 6. És most lássuk a procedúrát. Mindig 5-öt fogok hozzáadni, és aztán moduló 11-re nullálok. De vigyázok, hogy nem szabad, hogy 7-nél nagyobb legyen. Tehát itt mindjárt ezt alkalmaznom kell, 5 meg 5 az 10, az ugyan 10 marad moduló 11, de nagyobb, mint 7. Azt mondtam, hogy ezt ki kell szólni. Megint hozzáadok 5-5, 15, moduló 11 redukálom, 4. Oké. Megint hozzáadok 5-5, 9, redukálni nem kell, de túlszaladt a 7-re. Kidobom. Megint hozzáadok 5-5, 14, az moduló 11, 3, az már jó. Megint hozzáadok 5-5, 8, túlszaladt a helyétel. Újra hozzáadok 5-5, 13, az moduló 11, 2. Nem, egy kicsit aránytalan lesz az elrendezés, de mindegy. 2, hozzáadok 5-5, 7, oké. Hozzáadok 5-5, 12, az moduló 11, 1, az itt van. Hozzáadok 5-5, 6. És mindez, mindez automatikus van. Na most, lehet, hogy ezt még egy kicsit nézegetni kéne, hogy megemészszük, de hogyha elhisszük, hogy tényleg ez a itt már letörölt két észrevétel, ez tulajdonképpen azt a szabályszerűséget teszi csak lehetővé, hogy sorba vesszük az A többszöröseit, moduló A plusz B, amik nagyobbak, mint N, azt kiszórjuk, mert muszáj kiszórnunk. Amik megmaradnak, azoknak a száma az összesen pont N plusz 1, és megadott sorrendbe kell, hogy jöjjenek. Tehát egy adott A és B pár az összesen csak egy szép elrendezést generálhat, mégpedig a mondott algoritmus szerint adja meg. Na de ez még nem a vége a dolognak. Még azt is meg kell gondolnunk, hogy ez az egy algoritmus, amit megkaptunk, ez tényleg egy szép elrendezést ad meg. Ugye, hát durván szóval arról van szó, hogy sorba jönnek az A egyre nagyobb többszörösei, néha lehet, hogy egyet átugrunk, mert túlszaladt az ennek. De most ennek után hogy kaphatnék én egy keresztet? Hát úgy kaphatnék, hogy van négy többszöröse az A-nak, iszer A, kisebb J-szer A, kisebb K-szer A, kisebb L-szer A. Persze akkor, ugye amíg tudjuk, hogy ebben a sorrendben jönnek, és amikre az teljesülne, hogy I plusz L egyenlő J plusz K. Ugye akkor adják a tiltott keresztet. Tehát tegyük fel, hogy ez van, hogy I plusz L egyenlő J plusz K, illetőleg ennek nem egyenlőségnek kell lenni, hanem igazából csak az kell, hogy ez moduló A plusz B teljesen. De I plusz K és J plusz L. Ja igen, a keresztek, köszönöm szépen. Ugye, így van, ugye itt van az I-szer A, itt van a J-szer A, itt van a K-szer A, itt van az L-szer A. Ezek keresztet csak így tudnak csinálni, persze, nem keresztet. Jó, tehát az kell, hogy I plusz K egyenlő J plusz L. És az meg nem lehet, mert az I plusz K az nyilván határozottan kisebb, mint a J plusz L, és legközelebb csak úgy teljesülhetne a dolog, hogy A plusz B-vel nagyobb a J plusz L, mint az I plusz K. Vagyis J plusz L minusz I plusz K egyenlő A plusz B, hát vagy két A plusz B, vagy három A plusz B, mert végképp nem lehet. De ez se lehet, hogy J plusz L minusz I plusz K ez legyen, mert az átírva J plusz L
mínusz i plusz k az egyenlő l mínusz k plusz j mínusz i, és hogyha mondjuk úgy gondoltok a dologra, mint gombócok, akkor a plusz b darab gombóc van összesen, és közülük az l mínusz k darab az itt van valahol, meg a j mínusz i darab itt van valahol, és az egyik határ az sose számít bele, tehát nem, A plusz B nem jöhet ki. Jó, ez egy triviális lépés, tehát lehet, hogy most ahogy így elmondtam. És látszik, hogy úgy mondjuk fel, hogy L minusz I plusz J minusz K, akkor az egyik az egy negatív szám lesz, és a másik meg legfeljebb. Ez olyan egyszerű, hogy ez sokféleképpen látszik. Jó, tehát hogy mondjam, ez a dolog, hogy az egymás utáni többszörösök, esetleg kiszórva a kiszórandókat, azok helyezkednek itt el, ez automatikusan garantálja, hogy nem lehet egy tiltott kereszt. Ez a legkönnyebb része az egész dolog. Na, de még mindig nem vagyunk kész, mert most ott tartunk, hogy azt már beláttuk, hogy a nagy M, az az ilyen párok számával egyenlő, na de sajnos nekünk nem erre van szükségünk, hanem mi ehelyett az olyan párok számára lennénk kíváncsiak, ahol ugyanaz teljesül, hogy egy kisebb egyenlő AB kisebb egyenlő N, ennek megfelelő feltétel nem szerepel a feladatban, hanem az szerepel, hogy persze az igazán kemény feltétel az, hogy relatív prímek legyenek, és a mellék feltétel az, hogy A plusz B kisebb egyenlő minden. Tehát mi már tudjuk, hogy az ilyen párok száma az a nagy M, de amit be kéne látnunk, hogy a nagy M az az ilyen párok száma plusz E. Hát semmi más nincs hátra, mint azt belátni, hogy ez a két oldalon nagyon hasonló feltételek. Tehát, hogy mind a kétszer arról van szó, hogy veszünk egy és egy között két darab AB-t, amik relatív prímek, de vagy azt mondjuk rájuk, hogy az összegük kisebb egyenlő minden, vagy az, hogy az összegük nagyobb minden, és az az állítás, hogyha ez utóbbit mondjuk, hogy nagyobb minden, az olyanból egyel több van, mint hogyha azt mondjuk, hogy kisebb egyenlő minden. Úgyhogy... Na most ez már barátságos vizeken hajózunk, hogyha ez van, mert valamiféle, kétféle párok számát kell összehasonlítani, ami remélhetőleg már nem lesz olyan ijesztő, mint az ilyen úgynevezett szép elrendezéseket hasonlítgatni, de azért ezt még meg kell csinálni. De ez tényleg könnyebb része már a dolognak. Legjobban akkor járunk, ha csinálunk egy enszer rendes táblázatot. A sorait is megszámolom egytől ennig, és az oszlopait is megszámolom egytől ennig. Tehát tulajdonképpen csinálok egy úgynevezett mátrixot, egy enszerrendes mátrixot. És azt csinálom, hogy a mátrixban az i-edik sor i-edik eleme legyen egy, hogyha az i és a j relatív prímek, és legyen nulla, hogyha nem, hogyha ez nem. Tehát ide egyesek, tehát például odáig az első sor, az csupa egyesből fog állni. Aztán a második sor második eleme az persze nulla, a második sor harmadik eleme az egy, mert kettő és három relatív prímek, és így tovább. Ugye így készítettem egy enszerrendes mátrixot, mindenhol nulla vagy egy van. És most az az állítás, hogy az ugye a fő ebbe az átlóba, mátrixoknál gyakrabban nézik ezt a dátlót, de mi most ezt a dátlót nézzük. Ugye ebben azok a DI-jék vannak, ahol I meg J egyenlő M plusz 1. Ugye itt például az I az 1, de a J az N, a következőben az I ugyan egyen nagyobb, de a J egyen kisebb, stb. Tehát ez a mellékátló, ez pont az I plusz J egyenlő M plusz 1 feltételnek elegettelő dolgokból áll. Tehát az I plusz J egyenlő N az az egyen e fölött lévő átló. És az, ami itt van, az megszámolja, hogy ebbe az egyen fölötte lévő átlóba és a fölött összesen hány darab egyes van. A másik dolog pedig megszámolja, hogy ez alatt hány darab egyes van. És az az állítás,
hogy ez az utóbbi szám, ez egyen nagyobb, mint ez a szám. Ugye a... A főállóban persze mindenütt nullák lesznek, kivéve itt az egyes, ugye, mert AA az nem relatív prim, csak A egyenlő egy. Úgyhogy ezért van az, hogy itten egyszer előfordul az is, hogy A egyenlő B. Itt ugye nem beszéltem róla, de az magától nem fordulhat elő, hogy A egyenlő B. Mert az is csak az egy-egynél fordulhatná elő, de az nem teljesíti ezt a feltételt. Egy plusz egy az nem nagyon mindjárt. Már akkor sem, hogyha az N egyenlő kettőt megengedett, de pláne N nagyobb egyenlő 3 volt a feladat. Na, úgyhogy kezdjük is az N egyenlő 3 esettel. Konkrétan fölírom ezt a mátrixot N egyenlő 3-ra. 1, 1, 1, 1, 1, ezt már megbeszéltük, 0, 1, 1, 0. És egyszer szó van erről a részről, ahol 3 darab egyes van, és egyszer szó van erről a részről, ahol 4 darab egyes van. Tényleg egyen több. Van alul, mint fölül. És innentől kezdve hát ezt már röstelem indukciónak hívni, mert ez triviálisan, tehát tegyük fel, hogy már eljutottunk valami enszerendes táblázatig. És ott igaz az, hogy tényleg ilyen fajtából egyen több van, mint olyan fajtából. Most akkor kibővítem az én táblázatomat, hozzáveszek egy n plusz egyedik oszlopot, meg egy n plusz egyedik sort. Ugye itt a jobb alsó helyen nulla van, tehát néhány helyen itt vannak egyesek, és nyilván a szimmetrikusan lévő helyeken itt vannak az egyesek. Hol, hány darab egyes van, amit hozzávettem? Hát könnyen láthatólag, ugye ez az n plusz egy n plusz egynek megfelelő hely. És akkor van valahol egyes, hogyha az relatív prim az n plusz egynek. Tehát az egyesek száma ebbe az oszlopba fi n plusz 1, és hát ebbe a sorban ugyanúgy. Tehát összesen kétszer fi n plusz 1-en nőtt ebbe az alsó részbe az egyesek száma. Na de ez a bizonyos ilyen mellékátló, ez most egyel odén csúszott. És az a mellékátló, az most nézzük, hogyan változik az itteni szám. Ugye egyrészt gyarapodik az eredetileg itt lévő egyesekkel ez a felső rész, azok most már ők hozzászámítanak. Hány ilyen volt? Hát ott ugye épp azok vannak, azok az IJ párok, ahol I plusz I egyenlő N plusz 1. És most ezek közül azokat kell venni, ahol az I és IJ relatív prim, vagyis azokat, ahol az I és az I plusz I relatív prim, vagyis ahol az I és az N plusz 1 relatív prim. Az ilyenek száma az fi N plusz 1. Tehát ennyivel nőtt az egyesek száma itten, no de másrészt ennyivel csökkent az alsó részbe, az most oda veszed. Az az mellékátló, az le kell vonnom az alsó részbe. Tehát az is kétszer fi N plusz 1. Tehát ha valami ennedik lépésben igaz volt, hogy egyel több volt alul, mint fölül, akkor a következő lépésben is igaz lesz. Mert az alul lévő az ugye, hát így is mondhatom, hogy kétszer fi n plusz 1-jel gyarapodott, de egyszer fi n plusz 1-jel csökkent, tehát összesen fi n plusz 1-jel gyarapodott, és a felső rész az is fi n plusz 1-jel gyarapodott. És most kész vagyunk. Na, ezt igyekeztem minél részletesebben elmondani, lehet, hogy még ennél is részletesebben is lehetett volna. De minden esetre valami világosságot teremtett az a dolog, hogy kiderül, hogy itt ennek ez az AB pár, ez teljesen meghatározza a konfigurációt, és hál' Istennek meg tudtuk állapítani, hogy milyen AB párok önnek szól. De én azért visszatérnék erre a summa fi k képletre, k megy 1-től n-ig, mert ezzel a képlettel az ember máshol is találkozhat. És az esetleg egy újabb megoldás, sőt őszintén szólva egy nagyon természetes megoldás lehetőségét villantja föl. Ki tudja, hogy mi az, hogy Fairy sorozat? Beírom, hogy már ebben kerül.
Ki az, aki tudja, hogy ennek mi a definíciója? Ez csak most statisztikai célokra jelentkezne. No, ezt örömmel látom, hogy nem lesz haszontalan, amit most fogok csinálni, mert mindenki valami újat fog tanulni. Ez nagyon, nagyon jámbor és ártalmatlan dolognak néz ki, de valójában nem az, hanem egy nagyon érdekes dolog. A felsősorozat az a következőképpen van definiálva, hogy vegyük az összes olyan I per J törtet, ezt úgy képzeljük el, hogy már egy tovább nem egyszerűsíthető alakban van, tehát I kisebb egyenlő J, ami 0 és 1 között van. Ami tehát ugye azzal ekvivalens, hogy J kisebb egyenlő J. És amiknek a nevezője kisebb egyenlő minden. Tehát vegyük az összes törtet, ami 0 és 1 közötti, és a nevezője a tovább nem egyszerűsíthető alakjába kisebb egyenlő minden, és ezeket nagyság szerint vegyük sorba. És ezt, amit így fogunk kapni, ezt úgy hívják, hogy az n-ed rendű Fermi sorozat szokásos jelölése az egy ilyen írott nagy F betű indexe. Kezdjük az elején. Mi az F1? Hát ugye a nevező 1, a számláló, hát tulajdonképpen lehet 0 vagy 1. Ugye az első rendű Fermi sorozat az a 0 per 1, az 1 per 1. Most az F2, ugye ezek egyre bővebbek, egyre több szám szerepel bennük. Az F2-ben szerepelnek ezek is, új elemként megjelenik az 1-2. F3 az ezek, de hozzájön még az, hogy 1/3 meg 2/3. Tehát 0 per 1, 1 per 3, 1 per 2, 2 per 3, 1 per 1. Ez az 5 szám nagyság szerint. És általában meg tudom-e mondani, hogy az n-edik Fermi sorozatban hány elem van? Hát mennyi a Fn-nek az elemszáma? Hát ugye a nevező lehet 1, 2, stb. Egész odáig, hogy n. A számláló az mindig kisebb egyenlő nála és hozzá relatív prim. Az ilyeneknek a száma az fi k, egy konkrét k nevezőhöz. De még egy kakukk tojás itt van, ez a 0 per 1. Mert ugye ez már megszámolja a fi 1-et, a nullát azt nem, amikor a Euler-féle fi függvényt definiáljuk, akkor csak a pozitív egészeket nézzük, ami relatív pillanatát. Tehát az igazi képlet az az, hogy 1 plusz summa fi k megy 1-től n. Ez a. Tehát például ez a, ugye fi 1 az 1, fi 2 az 1, fi 3 az 2, 1 meg 2 az 4, meg még 1 az 5. Ugye ez a 4 jön a fi-ből, és ez az 5. Tehát ez a Fermi sorozat, ez eszünkbe juthat, hogyha ezt a feladatot életünkben először látjuk, mert ha megnéztük, ugye az a nagy n plusz 1, az épp a szumma fi k. Ez meg egyel több, vannak akik úgy definiálják, hogy ezt kihagyják ezt a nullát, azt, akkor eltűnt a szimmetriája, úgyhogy jobb lehagyni azt a nullát, de ez egy ötletet adhat. Most egy újabb megoldást fogok vázlatosan ismertetni. Nem számolom ki a részleteket, de én úgy érzem, hogy tulajdonképpen ez a legtermészetesebb megoldása ennek a feladatnak. Persze ez nem árt, hogy az ember már hallott a Fermi sorozatról. De mostantól kezdve mindenki, aki a teremben van, az ilyen emberek közé tartozik. Ugyanis most térjünk vissza a kiindulási feladathoz. Kíváncsiak vagyunk a szép konfigurációk számára. Hát itt, ahogy szép óvatosan bevezettem, persze föltárul az összes szép konfiguráció, látjuk, hogy egy AB párból hogyan csinálhatjuk. De ezt felejtsük el, hogy ez van. És kiindulásként kérdezzük a feladatot szövegét olvasva,
hogy hát hogyan lehet ilyen szép csomagokat kapni? Van-e valami konstruktív módszer, ahogy én kitöltögetem a szabályos M plusz 1 szög csúcsaiba, odaírogatom a nullától lendig menő számokat, hogyan érjem el, hogy garantáltan szép konfigurációt kapjak? Mondok egy trükk. Itt van ez a kör. Ide akarom elhelyezni az M plusz 1 számomat, hogy szép konfigurációt kapjak. Képzeljük el a könnyebb kedvéért, hogy egy a kerülete ennek a körnek. Ja? Ez nyilván föltehet. És választok valami alfa számot 0 és 1 között. Ugye azt már megbeszéltük, hogy elképzelhetem, hogy itt van a nulla szám. És ezek után ezzel az alfa számmal, aki akarja, képzeljen egy irracionális számot. Ennek nem lesz jelentősége, csak hogy ne kelljen gondolkozni fölösleges részletekkel. És most azt csinálom, hogy ezt az alfa számot elkezdem fölméregetni. Még egyszer mondom, egy hosszúságú a körkerület. Mondjuk itt van az alfa, akkor oda leírok egy egyes. Szóval itt van a két alfa, akkor oda leírok egy kettes. Satöbbi, mit tudom én, mondjuk itt van a 7 alfa, oda leírok egy hetet, de ez az alfa olyan, hogy a 8 alfa az már nagyobb, mint 1. Tehát akkor ide írok egy 8-as, akkor ide fogok valami 9-est írni, akkor ide valami 10-es, stb. Aztán megint valahogy átugorja a időt, akkor nem tudom, hogy mit tudom én a 7, ugye a 14 környékén valahol megint ott átugorja, stb. Ugye akármilyen alfából indultam ki, kapok, hát persze, hogy mondjam, nem egészen olyat kaptam, amit akartam, mert ezek nyilván nem egyenlő távolságban lesznek egymásnak. Tehát nem egy szabályos M plusz 1 csak szög csúcsaiba lesznek, de senkit nem érdekel. Az nyilván csak egy aféle ilyen esztétikai forintés, hogy épp a szabályos. Ami számít az az, hogy milyen sorrendben jönnek. Mert ez határozza meg, hogy két úr keresztet alkot vagy sem. Gondoljuk meg, hogy nagyon-nagyon picike alfával indulok. Ugye, persze ezt csinálom, de az enszer alfánál abba hagyom. Utoljára még megjelölöm, hogy hol az enszer alfa, oda azt írom, hogy n, és most el vannak rendezve a nullától n-ig menő számok az én egy hosszúságú köröm kerületén, amihez semmi másra nem volt szükségem, mint hogy egy alfát válasszak, és azzal dolgozom. Na most képzeljük el, az alfa az legyen nagyon-nagyon picike. Akkor nyilván úgy néz ki a dolog, hogy itt van a nulla, itt van mindjárt az egy, csak alfa távolság, kettő, stb. És mondjuk itt már elérek az n. Ugye világos, ez akkor történik, hogyha az alfa kisebb, mint 1 per n. Akkor még az n-szer alfa se éri el az egyet. Tehát akkor azt az elrendezést kapom, hogy hát hogyha most szépen kiegyengetném őket, hogy sorban a szabályos m az egyső csúcsaiban van 0, 1, 2, stb. És ez egy szép elrendezés lesz. Ugyanazt a gondolatmenetet végigcsináltam, amit már ugyan letöröltem, de hogyha a nagyság szerinti I-szer alfa, J-szer alfa, K-szer alfa, L-szer alfa, no, egymás után így írogattam őket, akkor nem alkothatnak egy keresztet. Tehát így kapok mindenféle szép elrendezéseket, és most tényleg kezdjük el ott, ahol mondtam, alfa az nagyon picivel legyen nagyobb, mint a nulla, és az alfát szép fokozatosan növelem. De most amíg el nem érek az alfával egy per ennig, addig semmi lényegi változás nincs. Persze messzebb kerülnek a pontok, de ugyanolyan sorrendben. Viszont amikor az alfa eléri az egy per ennet, akkor ott átugorja a nullát, és az egy új konfigurációt csinál, mint ahogy itt mutattam. És legközelebb, és egy ideig megint, ha egy picivel nagyobbat csinálok, az semmi lényeges változás. A legközelebbi lényeges változás akkor lesz, mikor a Ferri sorozat következő tagjához érek. Akkor hirtelen átvált egy másik szép elrendezésbe. Megint ugyanaz maradt, hiába szép fokozatosan növelem, a Ferri sorozat következő tagjánál megint átvált. És így tovább. Na most még meg kell gondolnunk, azt már látjuk, hogy így kapunk annyi darab különböző szép elrendezést, tehát persze azt is meg kell gondolni, hogy különböző, tehát különbözők lesznek, ahány eleme a Ferri sorozatnak van.
és még az az egy van hátra, hogy minden elrendezés alkalmas alfával így kapható. Tehát ez végre egy természetes megfeleltetés a nagy M és a nagy M plusz 1 számok között. A nagy M plusz 1, azt tudjuk, hogy az egyel kevesebb, mint a Ferri sorozat tagjai, tehát arról van szó, hogy a 0 per 1 az ebben a képben nem jön bele. Ugye az első, ami belejött, az 1 per N, mert ott történik először valami váltás. Stb. Ez a vázlata annak, amit mondani akartam, a részleteket dolgozzátok ki. Hadd mondjak akkor már egy házi feladatot, pontosan mindjárt kettőt. Azt mondtam, hogy ez a Ferri sorozat sokkal érdekesebb, mint aminek kinéz. Ugye ez elsőre majdhogy nem egy dögunalmas dolognak néz ki. Hát kit érdekel, hogy a számokat törtek-e sorba rendezve, hát még szépen sorba rendezve. Egyes számú házi feladat. Veszem az n-edik Ferri sorozatot, a n akármi. És annak legyen a per b és c per d két egymás után következő tagja, két szomszédos. Mondjuk itt az 1/3 meg az 1/2. Azt állítom, hogy a különbségük c per d mínusz a per b, ugye nyilván a nagyobbból vonom ki a kisebbet, azt állítom, hogy az egyenlő 1/b/d. Nézzétek például itt 1/2 mínusz 1/3, az tényleg 1/6. Hát itt még nagyon keveset látni, esetleg fölírhatnák, hogy ha valaki kísérletezni akar, az F8-at ajánlom. Az még nem túl nagy, de már eléggé szövevényes ahhoz. Ugye, ez persze, ha megnézitek, az a ekvivalens, hogy C-szer B minusz A-szor D egyenlő 1. Ez igaz bármely két egymás után ére. Tehát, hogy itt például 1/3 minusz 1/2 az 1. 2/2 minusz 1/3 az is 1. 1/3 minusz 1/2 az 1. Jó, de ez teljesen általánosan igaz a Ferri sorozatra. Egy másik dolog pedig, hogy most három egymás utáni tagját venjem a Ferri sorozatnak, mondjuk direkt így jelölöm őket, hogy A vesző per B vesző, A2 vesző per B2 vesző, és A3 vesző per B3 vesző, de ez nem csak azt akarom mondani, hogy így jönnek sorba, hanem ezek szomszédosak. Jó? Tehát veszek három szomszédos tagot, még mindig itt is szomszédosak, és itt is szomszédosak. Állítás, hogy akkor a középső A2 vesző per B2 vesző az egyenlő a másik kettőnek a mediánsával. Tehát A vesző plusz A3 vesző per B vesző plusz B3 vesző. Persze ez általában egyszerűsíthető. Azért ez meg nem az A2 vesző per B2 vesző. Nézzétek meg ezt is például, hát mit tudom én, 2/3 az tényleg 1 plusz 1 per 2 plusz 1. Vagy mondjuk 1/2 az tényleg 1 plusz 2 per 3 plusz 3. Stb. Megint ez egy tétel, hogy a Ferri sorozat akármilyen három tagjában. Egyébként, hogy hogyan csinálja ezt az ember ezeket a egymás utáni F-eket, az is egy érdekes dolog. Ez tulajdonképpen a harmadik házi feladat. Hogyha már megvan N-ig, akkor semmi más dolgom nincs, mint hogy a szomszédosaknak csinálom az ilyen mediánsát. Vigyázzatok, itt nem a szomszédosakért csináltam, de én ott a szomszédosakért csinálom. Első észrevétel, hogy az sose, az mindig már tovább nem egyszerűsíthető alapban lesz. Tehát itt például mondjuk, hogy én az F4-et akarom csinálni, akkor csinálom azt, hogy 1/4, aztán csinálom azt, hogy 2/5, aztán csinálom azt, hogy 3/5, és végül csinálom azt, hogy 3/4. Ezek lesznek az új tagok, hát kivéve, hogyha túlszalad a nevezőjük. Úgyhogy azért egyelőre az F4-ben még az 5 nevezőjűek nem jönnek be, de a 4 nevezőjűek, amit kaptam, jelesül az 1/4 meg a 3/4, azok az új tagok. És így lehet mindig az FM-ből az FM plusz 1-et csinálni, megcsinálom az összes mediánst, kiszórom azt, ahol túl nagy lett a nevező, megtartom csak azokat, ahol épp M plusz 1 az új nevező,
és azokkal kívánatos. De hogy igazán tiszteletet parancsoló legyen ez, amit csinálok, most ezt a felvisorozatot tényleg megcsinálhatnám, hogy itt a 0-1 intervallum, és ezeket itt ábrázolgatom. Hát nyilván nem egyforma távolságban lesznek egymástól, úgy viszonylag egyenletesen vannak elosztva, de hát nem egészen teljesen egyenletesen. Na most egy viszonylag gyakori jelölés az n-edik Feri sorozat az elemei jelölésére az, hogy gamma k. Ugye a k, hát mondjuk ez a szumma, a fi k, ez már a feladat szövegében is nagy n nevet kapta, most elnevezem nagy n menne. Hát ez a szumma, fi k megy 1-től n-ig. Ugye megbeszéltük, hogy az n-edik Feri sorozat elemeinek a száma az a nagy n, n plusz 1. És a tagjai, ugye, a k az ugye, az végigfut 0, 1, stb. Egészen n-n. Azokon fusson végig? Nem, inkább fusson végig 1-től n plusz 1. Ugye, tehát a gamma 1 az a 0, a gamma 2 mondjuk a n egyenlő 3, az az 1 harmad, stb. És ezzel állítsuk szembe azt a sorozatot, ami áll tényleg a k per m-ből, ahol a k most a nulla, stb. M-ben fut végig. Lehet, hogy mégis vissza kéne ítélni, de ez lényegtelen dolog, hogy milyen indexa kell hozzá. Hát egyszer van a Feri sorozat, másszor meg van a teljesen egyenletesen elosztott m-n plusz 1 osztópontból álló sorozat. És vegyük, jelölje dk-n a különbségük. Na, ezt végképp visszacsinálom a 1, csak egy ilyen. És dkn, az legyen gamma kn minusz k per m. Hogy mennyivel tart előrébb a Feri sorozat, persze lehet, hogy hátrébb tart, mint az egyenletes sorozat. És most kérdezek valamit, k megy nullától n-ig, összegezem ezt a különbséget. Mennyit kapok? Ez most véletlenül egy igazi kérdés. Könnyű látni? Hát, gondoljátok bele, a Feri sorozat is szimmetrikus a 1-2-re. Tehát a bal szélső meg a jobb szélső tag összege az 1. Aztán a következő kettő összege is 1, stb. Tehát összesen végül is lesz valami plusz 1-2, mert az 1-2 az egy magában van közében. Ez a Feri sorozat tagjainak az összege. Mínusz, levonom az egyenletes sorozatot, hát az is szimmetrikus a 0-1. 0 meg 1, az összege 1, következő összege 1, tehát ugyanez a valami plusz 1-2 lesz. Tehát a különbség az 0. Hát ilyen triviális dolgokkal foglalkozni, de szégyen. Tehát én hadd kérdezzek valami más. Mi van, ha az abszolút értékeket adom össze? Az már tényleg ugye mér valamit, hogy mindig mennyivel csúszik odébb az egyenleteshez képest a Feri. Sejtés, ez ordó, ugye most jól jön, hogy tudjuk, hogy mi az, hogy ordó. Ordó n ad 1-2 plusz epsilon. Ezt hogy kell érteni, amit ide írtam? Az epsilon az akármilyen kicsi pozitív szám lehet. Hát én azt állítom, hogy ez az összeg, ez mindegy, hogy azt veszem, hogy n a 0,5 0,0,0,0,1, annak is valami konstant szorosánál kisebb, vagy ha ehelyett inkább azt veszem, hogy n a 0,5 0,0,0,0,0,0,0,1, annak is valami konstant szorosánál. Ugye ezek mind igazak minden epsilonra, ez igaz vagy nem igaz? Hát ezen most el lehet gondolkozni, elárulom, hogy nincs a világon ember, aki tudja, hogy ez igaz vagy nem igaz, de az, hogy ez igaz, ez pontosan ekvivalens a Riemann sejtéssel. Amit most már nincs idő, hogy akár csak változatosan is elmondjam, hogy micsoda,
De azért ez általában ezt tekintik a matematika legfontosabb megoldatlan problémájának pillanatnyilag a matematikusok. És van egy bizonyos Riemann-féle zeta-függvény, amit hát valós, egynél nagyobb valós számokra tulajdonképpen meg tudom nektek mondani, hogy micsoda. Ha S egy egynél nagyobb valós szám, akkor zeta S az a szumma 1 per n ad S, ahol n megy 1-től végtelen. Ugye tudjuk, hogy ha itt S egyenlő 1 lenne, akkor ez a sorozat divergens, tehát az összege 1. De az S akármi picikével nagyobb, mint az 1, akkor már konvergens a sor. Például a bokáért biztos sokan tudják, hogy a zeta 2 az mit ad Isten P négyzet per 6. Hoppá, már megint bejött a pi. Na, így van definiálva a zeta függvény, de hát ez tulajdonképpen a komplex számsíknak azon a kicsike részén, ami ez a fél egyenes, de ezt ki lehet terjeszteni az egész komplex számsíkra. Az egyen nem segíthetünk, ott végtelen az összeg. De mindenütt máshogy valami véges komplex szám lesz az összeg. Ez egy bonyolult elmélet, hogy hogy lehet azt kiterjeszteni. És a kiterjesztett dolognak, hát azt könnyű belátni, hogy ezen a részén, tehát az olyan komplex számokra, amiknek a valós része nagyobb, mint egy, ott sose nulla. Hát persze ez napnál világosabb ezen a félegyenesen, de könnyen belátható, relatíve könnyen, ezen az egész részben. De ahogy terjeszgetem, megint ehhez valamennyi matematikai ismeretre van szükség, de a negatív páros számokon nulla lesz. Hogy miért, azt ne kérdezzék. De ezen kívül, a negatív páros számokon kívül viszonylag könnyű belátni, hogy minden egyéb gyöke az ebben a sávba esik. Tehát az x egyenlő 0 és az x egyenlő 1 egyenesek közé. Sőt, mi több, az már elég nehéz belátni, hogy nem esik a sáv határa. Tehát biztos, hogy a belsejében vannak az összes többi gyökök. És a Riemann sejtés az, hogy azok a gyökök mind azon az egyenesen vannak, ami az x egyenlő 1-2 egyenes. Ennek ugye ez így elég nehéz elmondani, és kellene hozzá ismerni sok mindent komplex függvényt. Na most döbbenetes dolog, hogy ez, ugye itt teljesen triviális dologokkal pepecseltünk. Hogy ez ekvivalens a Riemann sejtés. De ekvivalens. Van egyébként a DKN helyett, nézhetnénk a DKN abszolút érték helyett, vehetnénk a négyzetet, és arra is van egy sejtés, hogy az mivel határolható, és az is ekvivalens a Riemann sejtés. Na, ezt csak azért mondom, hogy a Feri sorozatot azért egy kicsit nagyobb tisztelettel nézzétek meg. Bizony nem triviális matematika bújik meg. Na most én szerettem volna még elmondani egy szintén nehéz versenyfeladatnak a megoldását, ami szintén idén márciusban volt a bukaresti Romanian Master of Mathematics versenyen, de úgy látom, hogy erre már nem lesz idő. Hanem egy annál könnyebb feladatra viszont még lesz idő, ez is egy idei versenyről való, ahol magyarok nem voltak. És azért ezt mondom el, mert ez kellemes levezetés a sok bonyolult dolog után, amit csináltunk. Ez se egy könnyű feladat, de meg fogunk vele bírkodni. Így szól a feladat. Vegyünk egy szabályos háromszöget, és osszunk be az oldalakkal párhuzamos egyenesekkel, egyforma távolságban lévő egyenesekkel, úgy, hogy n részre osztódjon egy oldal. Tehát például, megpróbálok valami viszonylag kis n-re egy példát mutatni. Engem egyébként az n egyenlő 12 eset fog érdekelni, de talán kezdjük a n egyenlő 4 eset. Tehát ugye ezt a felelőt, meg ezt a felelőt, meg ezt a felelőt, meg ezt, ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt, mindent megcsináltam, ugye, amit kellett. Tehát ez az n egyenlő 4 eset. Jó, csinálunk egy ilyen három szövegből álló hálózatot.
aki akarja táblát, valami játéknak ez a táblája. Hány mezője van ennek a táblának? Egy oldalon N kis háromszög van. Hát ugye ösztönösen biztos arra gondoltok, hogy valamilyen N-szerem plusz 1 per 2 vagy ilyesmi az szokott lenni. Hát ennek nem. Ennek N-négyzet mezője van. Ugye, hát persze így könnyű látni, hogyha elkezdjük növelni 1, meg 3, meg 5, meg 7, az egymás utáni páratlan számok, és azokról tudjuk, hogy a 2n minusz 1-ig megyünk föl, akkor éppen N-négyzet. Márpedig 2n minusz 1-ig megyünk föl, mert itt, amit újat hozzáadunk, az N ilyen fölfele álló háromszög, bocsánat, ez még kimaradt, és N minusz 1 lefele álló háromszög. Jó? Tehát itt N-négyzet darab mezőből áll ez a tábla. Na most tegyük föl, hogy a mezők egy része fertőzött. Persze, ami fertőzött, az könnyen lehet, hogy továbbadja a fertőzést. A szabályszerűség az, hogyha itt van egy néhány mező már fertőzött. És most, hogyha van egy mező, ugye minden mezőnek maximum, hát három szomszédja van maximum, a szélén lévőknek csak kettő, a csúcsban lévőknek meg csak egy, de mindegyiknek maximum három, csak azt nevezem szomszédjának, aminek közös lapja van vele. És ha egy mezőnek két vagy három szomszédja fertőzött, akkor ő is megfertőződik. Ez a szabály. Ez úgy hihetőnek néz. És most a feladat a következő, hogy minimálisan hány számú fertőzött mezőből kell kiindulni, persze ügyesen választott fertőzött mezőből, hogy annak segítségével előbb-utóbb minden mező fertőzött legyen. És ez nem akármilyen ennyire, hanem N egyenlő 12-re kérdezem. Tehát jelöljük ezt a számot K-val. Mi az a legkisebb K szám, amire igaz az, hogy el tudok indulni úgy ügyesen választott K darab kiindulási fertőzött mezővel, hogy a végére minden fertőzött legyen. Ugye N egyenlő 12-re összesen van 144 mező. Hát nyilván, ha mind a 144 fertőzött, akkor nem kell semmit se csinálni. Ha csak egy nem fertőzött, és vigyázok, hogy ez ne a csúcs legyen, mert ha a csúcs nem fertőzött, akkor a büdös életben nem fog megfertőződni. Tehát az már világos, hogy minden kiindulási, jó kiindulási konfiguráció, már most jónak azt nevezem, hogyha előbb-utóbb mindent megfertőz, hogy abban minden három csúcsnak benne kell lenni. No, ez a kérdés, a K nyilván, hát az világos, hogyha egy-kettővel kezdek, az még kevés. Nyilván, ha már 144 körzelébe járok, akkor ha csak nem vagyok nagyon ügyetlen, az már elég lesz. De kérdés, hogy mi az igazi K? Van valami elképzelésetek, hogy ennyi lesz a válasz erre? Valakinek van valami érzés, hogy ennyi lesz a válasz? Nem könnyű. Na, ez most megadom a választ, és aztán majd jön a indokolás. 36 körül azon. Hát attól függ, hogy mit nevezünk körül. Elárulom a válasz az, hogy 40. És ez megint arra egy illusztráció, hogy amikor meglátunk egy ilyen feladatot, akkor megijedünk, nem, egyszer nem tudjuk, hogy hogy kezdjünk neki. Mit lehetne így csinálni? És ezt arra szánom illusztrációnak, hogy ez azok fajtájú feladatok közé tartozik, ahol tanácsos valami invariáns, vagy szóval valami a szituációtól függő mennyiséget választani, és annak a viselkedését nyomon követni. Konkrétan mi lesz itt ez a mennyiség? Rá lehet jönni, csak van több oka is, hogy az ember nehezen talál a helyes útra ebbe a feladatba. Ugye van egy csomó fertőzött mező, azok kiadnak egy ilyen, hát valószínűleg olyan eléggé szabálytalan kinézetű alakzatot. De annak minden esetre van egy határa annak az alakzatnak. Bonyolult lehet, tehát lehet, hogy például az alakzatban belül ilyen kis szigetek vannak, de hát az alakzat határának azt nevezem, az olyan, ugye hát eleve
ezekből a szakaszokból tevődik össze minden lehetséges határ, az összes ilyen szakaszból, és egy ilyen szakasz határ, ha az egyik oldalán fertőzött van, de a másik oldalán egyelőre nem fertőzött. Jó? Tehát ez lesz a jó ötlet, nézzük a fertőzött alakzat határát. Az egy egész szám, hogy hány ilyen szakaszból áll. Na most minden egyes fertőzés mit csinál? Ugye az vagy két, vagy három már fertőzött háromszögnek a szomszédját is megfertőzi. Gondoljuk meg, ha csak kettő volt fertőzött a háromból, akkor ugye ez meg ez eddig a határba tartozott, mert itt volt mellettük ez a nem fertőzött. Most ez a kettő, ez eltűnik a határból, cserébe esetleg ez megjelenik, mint egy új határszakasz. De minden, akár, és ha pláne három van, ugye akkor ott még rosszabb a helyzet, mert akkor mind a három eltűnik, mint határszakasz, és cserébe nem keletkezik semmi. Összefoglalólag megállapítanjuk, hogy minden egyes fertőzés legalább egyel csökkenti a határhosszát. Na most, amikor kész leszek, tehát amikor minden megfertőződött, akkor tudom, hogy mennyi a határnak a hossza. 3L. Ugye az összes három szögből álló alakzat, annak a határa 3 darab N hosszú szakasz. És amikor kiindultam K darab három szögből, annak a határa tudom, hogy legfőjebb 3K lehet. Ugye az az optimális eset, hogy nincs közös határszakaszunk. Ha van egy pár közös határszakaszunk, akkor annál kisebb, mint a 3K. Tehát én tudom, hogy a kiindulási határhoz az legfőjebb 3K volt. Tudom, hogy hány fertőzés történt, mert eredetileg K fertőzött volt, a végére pedig N négyzet lett. Tehát N négyzet mínusz K darab fertőzés történt, mindegyiknél csökkent legalább egyel a határnak a hossza, és a végén ez az egy, amit pontosan tudok, hogy 3N lett a határnak a hossza. Tehát 3N kisebb egyelő minden a dolog, ami itt van. Átrendezve 4K kisebb egyelő, mint N négyzet plusz 3N, vagyis K kisebb egyelő, mint N szer N plusz 3N. Nagyon. Speciálisan N egyelő 12, akkor ez a szám 12 per 4 az 3, szor 12 plusz 3, tehát 3 szor 15 az 45. Tehát kijött, hogy legalább 45-nek fertőzöttnek kell lenni. Na most időhiányra való tekintettel azt nem mutatom meg, hogy hogy lehet viszont 45-öt tényleg kitölteni, ez legyen házi feladat, de ki lehet. Ez a könnyebb része, hát csak ügyesen kell válogatnom. Vigyázzatok, hogy egyenlőség tudjon fönnállni, az világosan mutatja, hogy úgy kell választanatok 45 háromszöget, hogy semmelyik kettőnek ne legyen közös oldal. Ez már eléggé megköti a kezünket. Jó? Tehát egy eredetileg tulajdonképpen majdnem reménytelennek kinéző feladatot, ezzel az ötlettel, hogy egy alkalmas, jó mennyiséget kezdünk el nézni, ami jó nyomon követhető a feladat változása, ezzel kijött, ugye nyilván az, hogy ez az igazi válasz legyen, az csak akkor lehet, hogyha ez egy egész szám. Tehát, hogyha az N nullával vagy egyel kongruens moduló 4, ezért van ott az a 12, ami már nem túl kicsi, de hozható másrészt 4-jel, úgyhogy. De aki akarja, az a konstrukciót, amit mint mondtam, házi feladatnak vagyok, azt úgy csinálja meg, hogy minden mondjuk 4-jel hozható ennyire működjön. Na, hát egy-két nehéz feladatnak a szemek közé néztünk. Mondom, nem ígérem, hogy ettől mindenki már megoldja a nehéz feladatokat, de jó volt az eset.